legfőbb értelmét a társadalom, az emberek, a használók részére való hasznosságában mérem. Azt, hogy a műről majd meg lesz a használók véleménye, és a szerzőjéről is, felkészültségéről, a jelleméről, de ez a utókor megítélése, és nem a célkitűzése. Mindig e körül forgok, hogy ez a hasznosság együtt kell megjelenjen az esztétikai hasznossággal. Tehát a szépség és a hasznosság egymást erősítve, egymást feltételezve, egymást erősítve érik el a hatásukat. A Alva Myrdal, svéd gondolkodó közgazdásznak van egy gyönyörű mondata a szépségről. A szépség az emberi létezés legfőbb értéke. És ez nyilvánvalóan az építészetre is kihat. Az építészetnek a nevelő hatása óriási. És mindig, amikor az ember egy vonalat húz, akkor ezt mindig szem előtt kell tartsa. És azt is, hogy ez nem egy személyes játék. Ez nagy társas játék, és nem csak az alkotó társakkal, hanem a leendő használókkal kapcsolatban is. Óriási didaktikai jelentősége van annak, hogy egy gyerek milyen épületben nő föl. Óriási nevelő hatása van, hogy hol tanul, hogy hol gyógyítják, hogy hol sportol. Tehát ez mind a személyiség életére időnként döntő befolyással bír. Ezt nevezem én nevelő hatásnak és hasznosságnak. És enélkül nem szabad tervezni. Etikai kérdésnek tartom, hogy amit elején építettek, azt mi megbecsüljük, és érdemei szerint gondozzuk, érdemei szerint. Az nagyon fontos, hogy ha én egy történelmi épületet eredeti értékrendjébe visszaállítok, az a kötelező feladat, az a kötelező kűr. Ha csúnyán fogalmazok, azzal még édeskeveset tettem a mai használó felé. Tehát azt, hogy ez a mindenkor értéket hozzak létre, használható legyen az épület, és úgy, hogy úgy kell nekünk ma kortárs elemeket beültetni egy-egy történelmi épületbe, hogy a régi, az épített örökség és a kortárs harmóniába kerüljön egymással. Tehát ezek nem nyomhatják egymást, nem nőhetnek egymásra. De az egészen biztos, hogy amit ma cselekszem, annak kortársnak kell lenni. És ezt egy jó épület, egy jó régi épület nagyon szívesen és nagy örömmel fogadja és elviseli. Korábban, például egy múzeum esetében jött a melléépítés, itt is hány javaslat volt, hogy a ligetben mit lehetne emellé építeni, mit lehetne ráépíteni. És ez nem szabad, tehát egy történelmi épület anatómiája mindig alkalmanként kutatva és értelmezve, hogy mit lehet csinálni. De a Szépművészeti Múzeum esetében egy óriási adottságunk volt, nevezetesen, hogy a Sikedanc látványtervezett, a Városligetből egy gyönyörű lépcsősoron fölmegy a portikus szintjére, ami kvázi első emelet, és az alapok, az alapfalak alatti kvázi földszinti területet bányahomokkal visszatöltötte. Tehát itt volt mint egy 10 000 négyzetméternyi olyan terület, ahol ezeket a ma szükséges funkciókat hozzá tudtuk rendelni. És ez mellérendeltségben van a történelmi értékekkel, tehát ugye még szintben sem azonosulunk, mert ez egy teljesen elkülönített új szintje, új középület szintje a Szépművészeti Múzeumnak, ahol természetesen a nagy közönségforgalmi terek, a múzeum, ott a kávéház, a kreatív foglalkoztatók, a klimatizált műtárgyak, és hát természetesen hatalmas a gépészeti tartalma ma egy ilyen épületnek. No, a gépészet az olyan, mint a lélegzés, tehát az
azzal nem szabad külön foglalkoznunk, az egy automatizmus. Ezt úgy kell megoldani, hogy ne sértsen építészeti érdeket. Ez nagyon fontos. És meg kell érteni azt, hogy viszont erre a technikára ma szükség van, tehát meg kell küzdenünk azzal a feladattal, hogy honosítsuk a mai technikát egy történelmi épületben. Én a historizmus a világ nagy átalakulása leképezésének tartom. Nagyon sok minden megváltozott akkor. Nagyon sok gond volt filozófiában, gazdaságban, hogy milyen irányba megyünk tovább. És ez a nagy változás hozta magával a régi dolgok újra gondolását. És Magyarországon azért van óriási jelentőség ennek az irányzatnak, mert ahogy mondani szoktam, mi húzatos ország vagyunk. Kicsi Magyarországon rendre pusztultak az épített örökség értékei. És ezt a hiányt volt, ezt a űrt volt hivatva betölteni a historizmus. És amikor a Veselény utca épületet kezdtük tervezni, akkor ezen gondolkoztam, hogy jó, hát ide egy kitűnő zeneoktatási épületet kell tervezni, de ez nem fulladhat bele abba a fajta historizálásba, amit ma már nem szabad vállalni, nem szabad csinálni. És akkor itt jött egy gondolatom, hogy a zenének a hullám természetét hogy tudom én építészetileg feldolgozni. És Baróti Annáék gyönyörű üveggrafikájával ez az épületnek, az új épületnek a homlokzatain, belső üvegfalain, szerkezetein mindenütt megjelenik. És a homlokzati üvegeken és az aula üvegtetején, ugye ez két rétegű üveg, egymástól 2 centire meg vannak ismételve ezek a színuszgörbék, és az épületben való mozgás közben egy fantasztikus dinamizmusban élni kezdenek ezek a felületek. Tehát így gondolom én az esztétikai hasznosságot mondjuk egy zenével foglalatoskodó épületben. A legfontosabb ebben a gondolatmenetben, hogy mi elkészültünk egy tervvel, és nem kellett hozzányúlnunk, mert mindazt az értéket, amit a fesztépület hordozott, azt mi mind trónra ültettük, és mindazt a szükséges, ami ma a zenetudományi egyetem szintjén az oktatáshoz szükséges, kortárs eszközökkel valósítottuk meg. És szintén azt kell mondjam, hogy nagyon jól megférnek egymással. Az építészetnek és a zenének nagyon-nagyon sok összefüggése van. És mint ahogy a zenében sem, a minőség között nem lehet különbséget tenni, hogy ez klasszikus zene vagy kortárs zene. Az építészetben sem ez minőségi kategorizálás kérdése. Én magát a tervezés sem osztanám föl új épülettervezésre és az épített örökséggel való foglalkozásra, mert a nagy kérdések, a nagy összefüggések, az arányok, a ritmusok, a harmónia, az mind a zenében, az építészetben is ugyanígy jelenik meg. És a közös munka eredménye a mű, és nem kizárólag egy személyhez kötődik. Alaptételem, hogy építők nélkül nincs építészet. Tehát minden ifjú kollégámat arra biztatom, hogy az építésvezetővel, ő nekem egy szentség. Tehát ő már a kivitelezésnek a karmestere. Az nagyon fontos, hogy a tervező és az építészvezető nagyon jó kapcsolatban tudjon dolgozni egymással. Nekem ezt eleddig sikerült megvalósítani. Lehet, hogy szerencsés ember vagyok, de hogy én ezt mindig akartam, ettől valószínűleg nem független ez az eredmény. Tehát a felelőssége az építésznek nem hárítható és nem osztható. Ilyen nagyszerű dolog ez.